Vidám hétfő estét kívánok mindenkinek. Remélem, hogy szépen telt a hétvégéjük. Ma is próbáltam különlegességeket válogatni az előző heti, vagy a hét második felének oldott hangulata nyomán. Ha megengedik, akkor vendéget is hívtam. Ő fontos szereplője lesz a ma esti napi lélekmorzsának. Olyan világirodalmi és magyar irodalmi szemelvényeket válogattam, amelyek valamilyen formában megidézik a hegedűt, és a magyar folklór, illetve a magyar népköltészet mellett, illetve műköltészet mellett szerettem volna egy picit az ír-skót világhoz is nyúlni. Ezeknek remélhetőleg egy nagyon kellemes elegyét fogják ma látni, hallani. Következzék a Dúni hegedűs. Mikor Dúniban hegedülök, táncol a nép, mint tengeren a hab. Bátyám pap, és unokaöcsém is, de én vagyok közöttük a legboldogabb. Ők imakönyvüket lapozzák, belémerülnek akár a holdasok, de nekem dalos könyvem, imakönyvem, Sligóba vettem, abból olvasok. Ha véget ér a földi élet, Szent Péter vár a menny küszöbén. Hármunkra néz majd mosolyogva, de én jutok hozzá először. Én. Mivel a jók mindig vidámak, kiket nem gyötört a lánc sokat, szeretik ők a hegedű szót, és szeretik nagyon a táncokat. Tudom, ha meglátott a népem, mind fölkiált, s mind elém szalad. Itt a Dúni hegedűs is, s táncolni kezd, mint tengeren a hab. Nézőim, ilyen az, hogyha az ember a játék hevében, helyszűkében még a vonót is kiejti a kezéből, amolyan ír módra, ír kocsmai módra. Maradjunk még egy picit a hegedűnél. Arany János klasszikusát választottam még erre a mai estére. Egy víglegendát, műfai besorolását tekintve talán ezt tudnám mondani. Arany János is ezzel a lábjegyzettel látta el. Tehát következzék Arany János a hegedű című víg legendája. Krisztus Urunk Szent Péterrel, vándorolván gyalogszerrel, magyar hont is útba ejté. Az alföldet nem felejté. Ha a beszéd nem szófia, és áll a geográfia, amit ugyan eldönteni szoroska hely az itteni. Mondom tehát, mennek vala. Elől az úr, nehány lépésre szótlanul követte hű apostola. Útközben egy csárdához értek. Vendég ivott abban temérdek. Azaz, hogy mindenféle sok palóc, matyó, fuvarosok, jó alkura, még jobb hiszembe, tehert szállítva Debrecenbe. Bogárhátú, szélesfarú szekereik, mint egy falu, oly szanaszét rendetlenül hevertek az állás körül. Míg a lovak, mint ünnepen, szélt vettek a széles gyepen. S nem látszanak búsulni rajta, hogy valaki el, vagy behajtja, vagy eltévednek, és soha nem lesznek a matyó lova. Ellenben a jókedvű gazdák, ők úgy se gondolnak vele. Búsuljon a ló, arra bízzák, hiszen elég nagy a feje. A
kancsó kézről kézre jár. Énekelik, hogy issza már! Hallani zajt, hangos kacajt, szidalmat is épületest, rohadt beszédekkel vegyest. Péternek mindez új dolog. Szeretné látni, hallani kissé közelről az egészet, s mintha vonná őt valami a csárda felé sompolyog, gondolva, hogy tán csak benézhet. Amint hogy rögtön is bement, urának ellenére ki szelíd hangon így szólt neki. Ne menj be, Péter! Nem mondja kétszer, de büntetésül, hogy bement, hátára hegedűt teremt. S alig, hogy a küszöbre lép, alig fordul egyet eléd, midőn körötte, mint a méh, felzendül a garázda nép. Húzd rá! Húzd rá! Kiáltja mind, dolgozván a sok icce pint. Az egyik a borát köti, másik pénzét csörgeti, furfangosabb elmével egy a léces kármentőbe megy, s a fürge csaplárnét kivonja, szintúgy röpít belé a kontja. Stáncra billegőn a pár elébe áll. Nótára vár. Péter pedig csak néze szét. Mire való minden beszéd? A hegedű az oly csodás, nem látja ő, de látja más. Hiába szólt, hiába kért, hogy ő a nótához nem ért, tűzre olaj a kifogás, kopasz mentség, szabadkozás. És már nőttön növő dühök miatt a házpalló dübök. Alant a házpallója, fent a béketűrő mestergerenda. Ütés ütésre, botra bot. Veszedelmes egy állapot. Én nem tudom, de gondolom, hogy abból Péter is kapott. Az idvezítő ez alatt szép csöndesen tovább haladt. S midőn elérte a tanítvány, feléje fordul, így tanítván. Kíváncsiság bűnnek fele, a rossznak már nézése ront. Ki szánt szándékkal lett bolond, hagyd ott, ne szólj aznap vele. Józanság a szavam, de részeg ember elől én is kitér. Az írskót népköltészetből, illetve egy picit a műköltészetből is merítenénk. Ugye Yeats után szeretném majd Robert Burns alakját is megidézni, de előtte következik egy nagy kedvenc, hogy egy picit ezt a frivol és bohókás hangulatot még itt tartsam. Vörös Sándor fordításában a paraszt pokolba ragadott feleségét szeretném előadni. Az együttesünkkel, az Eklektikával van egy írskó testünk. Ebből a zenei hagyományból táplálkozunk, illetve ebből a nép- és műköltészetből, és abban hangzik el ez a ballada. Most egy kicsit nehéz helyzetben vagyok, mert hiányzik a ritmus szekcióm, az egyik kollégám a gitárja testén szokta nekem beütni azt a jellegzetes jig-ritmust. Én, amikor készültem a mai estére, próbálkoztam. Puding próbálja az evés, meglátjuk, hogy élesben hogy sikerül. De számomra elsősorban a szöveg az, ami érdekes, és ami miatt ezt a műremeket választottam. Stratafilé. Filidbe fénom, skratafilé, filidbe fénom,
Scrotafilé filidbe finum, scrotafilé filidbe finum, scrotafilé filidbe finum, scrotafilé filidbe finum. Öregembernek is birtoka volt, nem volt a kökrei szántaniuk. Igába fogta a disznait, és odajött az ördög. Na, hogy vagy ekés? Na, hogy vagy ekés? Jaj, ördög, óhajtod éltemet, dehogy, csak a csúf feleségedet. Jaj, ördög, óhajtod éltemet, dehogy, csak a csúf feleségedet. Vidd el, adom, én szívesen vigyed el, Istent kérem, sose váljatok. Vidd el, adom, én szívesen vigyed el, Istent kérem, sose váljatok. Scrotafilé filidbe finum, scrotafilé filidbe finum, scrotafilé filidbe finum, scrotafilé filidbe finum. Az ördög várra vetette a nőt, s futott a pokolba, mint az előtt. Az asszony látta, bilincse vagyon, fölemelte lábás, rúgta agyon. Egy csöpp ördög kukucskált falonát, hű, ez mindünket a sírba leránt. Csű, ez mindünket sírba leránt. Az ördög várra vetette a nőt, ügetve, sietve vivé hazajött. Az ekés emberhez visszavívén szólt. Böszme barom, nem viszlek el én, böszme barom, nem viszlek el én, öreg feleségem jól van jól, megölve mind az ördög sapokon. Öreg feleségem jól van jól, megölve az ördög mind sapokon. Scrotafilé filidbe finum, scrotafilé filidbe finum, scrotafilé filidbe finum, scrotafilé filidbe finum, finum, finum. Van itt valaki? Ki kopog? Én vagyok, mondta Finli. Jaj, takarodj, senki sem hívott. Ugyan már, mondta Finli. Lopni indultál? Mit csinálsz? Megsúgom, mondta Finli. Jaj, valami rosszban sántikálsz. Nem rossz az, mondta Finli. Ha most kinyílna ez a zár, jaj, csak nyílna, mondta Finli. Nem alhatnék el újra már. Nem bizony, mondta Finli. Ha ben volnál szobámban itt, bár volnék, mondta Finli. Itt rostokolnál hajnalig. Hát hogyne, mondta Finli. Ha itt maradsz ma éjszaka. Maradok, mondta Finli. Vigyázz, hogy éppen juss haza. Vigyázok, mondta Finli. S bármi essék is ideben, jaj, hadd essék, mondta Finli. Mint halálig titok legyen. Titok lesz, mondta Finli. Hát én ezekkel a szösszenetekkel készültem mára. Remélem, hogy jól érezték magukat, és nem vették rossz néven, hogy egy picit a humornak és a frivolabb témáknak adóztunk. Várom önöket vissza holnap este is, a szokott időben, addig is nagyon vigyázzanak magukra, vigyázzanak egymásra és szeressék egymást. Mosolygós estét kívánok mindenkinek!